Húsvét vasárnap, a zsidókhoz írt levél 4. fejezetéből olvasok. Nem olyan főpapunk van ugyanis, aki ne tudna együtt érezni erőtlenségeinkkel, hanem olyan, aki hozzánk hasonlóan mindenben kísértést szenvedett, de a bűntől mentes maradt. Húsvét a velünk együtt érző, a velünk szolidáris Krisztus megünneplése. Ezekben a napokban, a Szent Háromnap során átelmélkedtük az ő kereszthalálát és feltámadását, és valahogy a hívő ember mindig egyfajta megkönnyebbülést érez húsvét vasárnap, valamifajta belső felszabadulást, hiszen átimádkozta Jézus halálát, szinte vele együtt halt meg, és átimádkozta az ő feltámadását is, szinte vele együtt támad fel. Ennek az örömében vagyunk most. Valami történt a szemünk előtt, ez a történelem. Ezek az események Jézus életének az eseményei. Ezekről az eseményekről a tanúk, az evangéliumok beszámolnak, ezek azok az események, amelyek a szemünk előtt zajlottak. Láttuk Jézus megtestesülését, láttuk az ő gyermekségét, láttuk a tanító Jézust, láttuk az ő halálát és feltámadását. Ezek azok az események, amelyek itt az időben, az emberiség történetében zajlottak le. Egy ember története ez a történelemben, az események között, talán a történeti események középpontjaként. Azonban az emberi történelem, mint sík, rejt maga mögött egy másik történetet is, amelyet üdvösség történetnek hívunk. Ez a történet az, ami nem a szemünk előtt zajlik, amely már a hitünk számára bontakozik ki, és hogyha Jézus életének az eseményeit nézzük, akkor az üdvösség történet gazdagítja ezeket az eseményeket. Mert tudjuk, ezt a másik, ezt a történelem fölött zajló történetet nézve, hogy Jézus halála nem csupán egy ember evilági elmúlása volt, hanem üdvözítő kereszthalál. Hogy Jézus feltámadása nem csupán egy csodás jelenség volt, ami megmagyarázhatatlan, hanem az örök élet meghirdetése mindannyiunk számára, az örök élet dicsőséges hírül adása. Jézus életének az eseményei tehát rejtenek valamilyen mélyebb történetet, Jézus életének az eseményei rejtenek valami olyan mélyebb történetet, amely az események mögött van, és amelyet üdvösség történetnek hívunk, amely nem a szemünk előtt bontakozik ki. Jézus pokorra szállása, ahogy tanítja az egyház katekizmusa, nem arról szól, hogy Jézus a kárhozatra száll, hogy Jézus elkárhozott volna. Jézus pokorra szállása nem Jézus személyes poklát jelenti. Jézus pokorra szállása sokkal inkább az azokhoz való alászállás, akiknek nem volt jövőképük, akiknek nem volt képük az örök üdvösségről. Jézus pokorra szállása nem más, mint az azokhoz való alászállás, akik ott voltak az alvilágban, akik ott voltak a szürkeség helyén, és nem volt reményük az örök élettel kapcsolatban. Jézus pokorra szállása az örök élet meghirdetése. Miért? Mert akik Jézus előtt éltek, azok az örök életnek valamilyen furcsa tudatában éltek. Tudták, hogy van valami a halál után, azonban ezt inkább valamifajta alvilágnak, a szürkeség helyének nevezték. A zsidók ezt nevezték Seolnak, görögök pedig Hádésznak, az alvilág helyét, a szürkeség helyét, azt a helyet, ami a halál után van, ami valamifajta csökkentett létmód, a szürkeség állapota, ahol nincs perspektívánk és ahol nincs reményünk. Amikor Jézus feltámad, akkor azt hirdeti meg számunkra, hogy a halál után nem csak szürkeség van, nem csak valamifajta legyengített létmód, hanem a halál után van örök élet, van dicsőséges feltámadás. Azoknak, akik igaz módon éltek és hisznek benne, van dicsőséges föltámadás. Húsvét vasárnapja ezt az örömöt fejezi ki. Látjuk a történelemben a feltámadt Krisztust, az ő győzelmi zászlaja azonban valami mélyebb titokra világít rá, arra a titokra, amelyet az itt a földön megjelenő feltámadt Krisztus tár fel előttünk, hogy van örök élet, hogy van dicsőséges örök élet. És tudjuk, a húsvét titka éppen ezért egy reménybeli titok. Mert most még nem tudunk neki a maga teljességében örvendezni, csak a reményben. Az, hogy a halál után nem csak szürkeség van, nem csak valamifajta gyenge elmúlás,
hanem dicsőséges és ragyogó örök élet azoknak, akik Isten szeretetébe kapcsolódtak, ez egy jövőbeli várakozás. És mint jövőbeli várakozás a reménynek a tárgya, mert a remény mindig a jövőre irányul. Bizonyosság arról, amit nem látunk. Húsvét titka tehát egy jövőbeli várakozásra irányul, amikor Jézus feltámadását hirdetjük, akkor azt hirdetjük, hogy van örök életünk. Ez a szívnek a tavasza, a húsvét, amely ebben a tavaszban megvalósul számunkra az átimádkozott liturgián keresztül is. Húsvét titka tehát reménybeli, a jövőre mutat. Jézus, a pokorra szállt Jézus azokkal szolidáris, akiknek nem volt jövőképük, akik az időn túl nem kapták meg soha az örök életnek a reményét. Nekik hirdeti meg, alászállva a poklokra, hogy támadjatok fel, Krisztus rátok ragyogott, van örök élet, és nekünk hirdeti meg, föltámadva a sírból, hogy keljetek fel és éljetek a reményben, mert van örök élet, van folytatás. Húsvét előtti napokban egy kedves barátom olyan tanúságtevő módon jegyezte meg nekem, hogy atya, idén ez az idei húsvét meg fogja mutatni számunkra, hogy a húsvét nem a sonkás ünnepi vacsorákról szól, hanem sokkal inkább a lelkiekről. Azt hiszem, ha valami, akkor az idei húsvét megmutatta, hogy az ünneplés nem a nagy vacsorákról szól. Idén elmaradt a templomi ünneplés, idén talán elmaradtak a nagy családi találkozók, elmaradtak a családi ünneplések, és bizony elmaradt a sonkás vacsora is. Húsvét nem erről szólt, hanem a lelkiekről. És ez a tartalom, hogy idén így kellett a húsvétot megünnepelni, még inkább rámutat arra, hogy a húsvét titka az örök élet meghirdetése reménybeli, a jövőben mutat. Mert hogy most is csak lelkiekben tudtuk megélni, lelkiekben kellett megélni. Rá kellett hangolódnunk arra, hogy a jövőben majd beteljesedik valami. Lelkiekben kellett megélnünk a húsvétot minden elvilági kapaszkodó nélkül, és hogy a húsvét számunkra idén talán jobban, mint bármikor, túlmutatott az evilágon, az evilági várakozásokon, az evilági ünneplésen, az evilági örömökön. Mert az örök élet, a feltámadás híruladása, az nem evilági ünnep, hanem a jövő ünnepe, a remény ünnepe. Krisztus feltámadt, van örök életünk, van reményünk, és van jövőképünk, és ez az, ami a keresztény élet öröme. Áldott húsvétot kívánok mindenkinek!